A káposztát felszeleteljük, majd forró, sós vízbe tesszük. A hagymát felkockázzuk, és a káposztával együtt megfőzzük. Miután meghúhult, a főzővízből lemerünk körülbelül 1 litert, a káposztát pedig leszűrjük. A fazékban olajat melegítünk, és a lisztet hozzáadva világos rántást készítünk. Megszórjuk piros paprikával, majd az előzőleg lemert főzővízzel hígítjuk. Felöntjük paradicsomlével, és ízlés szerint cukorral édesítjük. Hozzáadjuk a leszűrt káposztát, ezután összefőzzük.